Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a Mi Kis Könnyen YouTube csatornáján. A mai videónkban, ugye ahogy láthattátok már a nyitóképernyőn, egy finom, omlós sültarját fogunk készíteni, méghozzá úgy, hogy hagymágyon fogjuk megsütni. Ugye sokszor teszünk krumpliágyra húst, vagy zöldségágyra, most ezt a verziót is megmutatjuk, mikor csak vörös hagyma lesz a hús alatt, és úgy fog megsülni. És ehhez az ételhez követnek, lehet akár csinálni krumplipürét, lehet csinálni rizibizit, vagy párolt rizst, ki mit szerette, vagy sült krumplit akár, de mi most elkészítünk egy nagyon finom, majonézes burgonya salátát. Ugye azt is lehet sokféleképpen csinálni, megmutatjuk a mi verziónkat, hogy mi szoktuk készíteni, de először megmutatjuk ahhoz, hogy mit fogunk felhasználni a hús sütéséhez, és akkor lássunk neki, és akkor tartsatok velünk, hogyha szeretnétek. Miután megismertük a hozzávalókat, neki is állhatunk előkészülni, és akkor utána el tudjuk kezdeni a húst. Ugye láthattátok, hogy itt nem használunk fel sok alapanyagot, mindössze egy pár fej vörös hagymára van szükség, amit szépen meghálozunk, és utána körülbelül 4 felé vágjuk, vagy ki milyen nagyságúra szeretné. Az lényeg, hogy nem kell apróra vágni, lehet akár félbevágni és úgy felkarikázni, vagy negyedekbe vágni és úgy szétszedni a hagymát ugye a héjaigra, és akkor teszünk egy kis zsírt a tepsibe, erre tesszük rá a hagymát, és utána rátesszük a fűszerezett tarját. Itt nem fogunk sok fűszert használni, mindössze 2, sót és őrölt borsot. Tehát nagyon az alapfűszerekkel dolgozunk, de aki akar, az nyugodtan tehet el akár kömény, majorannál, tehát vagy ki mivel szeret fűszerezni, most maradunk az alapfűszerezésnél, a sónál meg a borsnál. Illetve még mielőtt rátesszük a húst a hagymára, a hagymát is megsózzuk, megborsozzuk, hogy hagy legyen jó ízes. Ha ez megvan, akkor utána teszünk kb. 200 ml vizet a tepsibe, de vigyázzunk úgy, hogy nehogy leöntsük a fűszert a húsról. Utána befúrjázzuk, és körülbelül 150 fokon egy jó 2 óra, 2,5 óra, ugye ez függ a hús vastagságától is. Ezek a húsok most azért elég vastagok, de én nem nagyon szeretem kloffolni. Inkább várok egy kicsit vele, és akkor egy jó 2,5 órára betesszük sülni fólia alatt, olyan 150-160 fok körül. Na, de ha ezzel meg vagyunk, utána jövünk vissza, és akkor mutatjuk, hogy hogy készítjük a burgonya salátát, és mit fogunk felhasználni hozzá. Na, ahogy láthattátok, betettük a húst a hagymágyon a sütőbe, pontosan 2 óra 15 percre, tehát 135 percre betettük, olyan 150-160 fokon, fólia alatt, 200 ml vízzel felöntve, alsó-felső sütésre. Na, tehát ez idő alatt bőven el tudjuk készíteni hozzá a követünket, ugye majonézes burgonya saláta lesz. De már ki is pakoltuk a hozzávalókat, mutatjuk is, hogy mi kell hozzá, és ezután mondom azt is, hogy hogy szoktam csinálni.
miután megismertük ezt is a hozzávalókat, legelső lépésben mindenekelőtt a hagymával fogunk kezdeni. Meghámozzuk a lilahagymát, és mi például apró kockára szoktuk felvágni, de van, aki úgy szokta csinálni, hogy csak félbevágja és úgy felkarikázza, úgy teszi a salátához. Mi jobban szeretjük úgy, hogy apróra fel van vágva, és ha ez megvan, apróra felvágtuk, beletesszük egy kis tálkába, vagy akár kis rábacsba, és rátesszük ezt a kevés eszetet, ami itt van, megsózzuk, és felöntjük egy kis vízzel. Egy picit több legyen a víz, mint az ecet, de majdnem, hogy forma-forma. Ezt állni hagyjuk, félretesszük egészen a végéig, még már a burgonya is kész nem lesz. Na, ha ez megvan, utána jön a burgonya, ugye ezek most szép nagy burgonyák, én azért szeretek ilyen szép nagyokat venni, mert akkor kevesebbet kell meghámozni majd. Héjába fogjuk megfűzni, betesszük egy fazékba vagy lábasba, ki mit használ, ki hogy mondja, és akkor megfűzzük a héjába. Ugye kb. Egy 30-35 perc alatt megfő, de viszont egy kis villával mindig ellenőrizgetjük, ha már könnyen belemegy, akkor elzárhatjuk, leöntjük róla a forró vizet, és akkor felöntjük hideg vízzel. Állni hagyjuk egy kicsit, kihűl, és utána meghámozzuk. Na, de ha megvan, akkor jövünk vissza. Na, akkor itt is vagyunk, vissza is jöttünk. Ugye láthattátok, hogy a lilahagymát apróra vágtuk, megsóztuk, felöntöttük azt a kevés ecetet, utána felöntöttük egy kevés hideg vízzel, elkevertük, és akkor az hagy érjen össze szépen. Oda tettük a burgonyát is főni sós vízbe, annak is azért jó nagy burgonyák, tehát ennek lehet, hogy egy kicsit több kell, mint fél óra, de azért megpróbálunk igyekezni vele, igyekszik majd a tűzhely. Ez idő alatt el tudjuk készíteni az alapot a burgonya salátához. Ugye itt most 600 g tejfölt használunk fel, 3 evőkanál majonézt és a másfél 2 evőkanál mustát. Viszont a 600 g tejfölt lehet helyettesíteni, akár fele natúrjoghurttal, fele tejföllel. Vagy van, aki a nagyobb részét natúrjoghurttal csinálja, csak egy kevés tejfölt tesz bele. Azért mondom, hogy itt is van az elkészítési módok között különbség. Van, aki például lilahagymát nem tesz bele, van, aki egyáltalán tesz bele hagymát, van, aki vörös hagymát használ. Tehát van sokféle elkészítési mód. Na és ezt összekeverjük ezeket egy nagyobb tálba, sózzuk, fehérborsot használunk, jól összekeverjük, és utána majd, ha megvan a burgony, ugye hideg vízbe beáztatjuk, utána lentjük róla a meleg vizet és hideg vízbe beáztatjuk, és mikor kiül, akkor lehúzzuk róla a héját, néha kicsit macerás, de menni fog. Utána felkockázzuk a burgonyát, és akkor ez a tejfölös majonézes alaphoz adjuk. És akkor végül is kész is vagyunk a burgonyasalátánkkal, betesszük a hűtőbe, hogy hagy pihenjen, vagy legyen jó hideg, mert ugye a burgonyasaláta az hidegen jó. És addig a hús is el fog készülni, mert miután letelt ez a 2 óra 15 perc, amennyire betettük, levesszük a fóliát, és akkor még 215 percre visszatesszük, egy kicsit felvisszük a hőfokot, olyan 180-190 fokra, hogy szépen piruljon meg mindkét oldala. Ezért az első 15 percben az egyik oldalát, másik 15 percben a másik oldalát pirítjuk. Na, de ne beszéljek ennyit. Kedves egészségetekre, köszönjük, hogy most is minket néztek. Az eddigi feliratkozóinknak köszönjük a bizalmat. Aki még nem tette, kattintson és iratkozzon fel, és akkor így kap értesítést, hogyha valami finomságot megint készítünk. Kövessetek be Facebookon, Instagramon is, és most már ugye TikTokon is elérhetőek vagyunk. Kedves egészségetekre!
összeállítottuk a majonézes burgonyassalátát, ami most már bent ilyen a hűtőben. Még annyi eszembe jutott, ugye, hogy elfelejtettem a húsnál a felsodásból kihagytam a fokhagymát, azt is lehet beletenni, aki szeretni, mi egy pár gerezlet tettünk bele. Na, de visszatérve, mindjárt kész van a húsunk is, kivesszük, levesszük róla a fóliát, visszatesszük a sütőbe, és akkor 180-190 fokon, kb. 15 perc, 215 perc, ugye mind a két oldala megpiruljon a húsnak, és utána kész is leszünk az ételünkkel, addig a burgonyasaláta is elég a megfelelő hőfokot, mert ugye az jó hidegen finom, és akkor tálalhatunk is. Elkészül ez a finom kis étel, mindenkinek jó étvágyat kívánunk hozzá. Ugye láthattátok, mikor levettük a fóliát a tarjáról, hogy milyen jól megpuhult, milyen könnyen belép ment a villa, illetve utána visszatettük 215 perc, akkor kapott egy nagyon szép szint a tarjánk, és a hagymának sincs olyan intenzív íze, mivel megpároltuk, meg utána sütöttük egy kicsit, nagyon finom lett az is, illetve a burgonyasalátánk is jól sikerült. Említettem ugye, hogy tejföllel készítettük, van, aki fele-fele arányban használja natúrjoghurtot a tejföllel, van, aki csak natúrjoghurtot használ. Ezt mindenkinek a maga, mindenkinek a saját döntése. Így ezek nem kőbevésett receptek, ezek olyan receptek, ahogy mi készítjük. Mi is szoktunk kipróbálni új dolgokat, aztán szoktunk csinálni megszokott régi dolgokat. Előtte van mindenkinek a lehetőség, hogy próbáljuk ki újakat, és akkor eldönti, hogy melyik a jó neki. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozást megköszönünk, illetve egy megosztás és egy lájkot, illetve kövessetek bennünket Facebookon és Instagramon is. Most már TikTokon is elérhetőek vagyunk. Beléptek oda, beírjátok a kereső, hogy a mi kis konyhánk kidob minket, egy követést megköszönünk ott is. Köszönjük szépen! Találkozunk legközelebb, akkor is hozunk nektek a finomságot, de addig is vigyázzatok magatokra és minden jót! Sziasztok!